Hamlet! Hamlet! Itt vagy hát, Hamlet, jó öcsém, s kedves fiam. Több, mint rokonság, s nem éppen rokonszenv. Rajtad még egyre felhők csüngenek. Dehogy, uram, nagyon is bánt a napfény. Szép tőled, és ajánlja szíved, Hamlet, leróni minden gyászadót atyádnak. De arra gondolj, hogy atyád is vesztett egy atyád. És az úgy szintén az övét. És így megáltalkodni bánatodban, ez a túlzásod szinte már vétkes, nyakaskodás. Nem férfiasbú. Isten ellen való rugódozás. Mi célod illeti, hogy Wittenbergbe visszamenj tanulni, ez bohajtásunk ellen van nagyon. Maradj szíves körünkben, mint első udvaronc öcsénk, s kedves fiunk. Jó, Hamlet. Ezt az éjszín dobd le már. És a dán királyra ves nyájas szemet. Ne süsd le így nehéz pillád örökké, keresve, mint egy a por közt atyádat. Hiszen közös sorsunk, hogy meghal, aki él, s természet útján szebb valóra kér. Igen, asszonyom, közös sorsunk. Ha az, miért látszik előtted így különösnek? Látszik, asszonyom. Valóban az. Látszik, ott nem ismerek. Nem a sötét szín köntös számít, jó anyám, nem a bú többi módja, színe és alakja jelölhet engem igazán. Ez látszik, csak ugyan, mert oly látszhat, amit eljátszhat bárki. De az enyém belül van, túl a láthatón. Kívül csak díszt és boglárt öltött bánatom. Nehogy hiába kérni jó anyádat, Hamlet. Könyörgök, maradj itt velünk. Ne menj Wittenbergába. Engedelmes leszek hát, asszonyom. E készséges megegyezés mosolygjon ám tűz szívemen. Nem hígus enyész. Harmadtá e nagyon-nagyon merő hús. Miért szegezte az örökkévaló az öngyilkosság ellen kánonát? Ó, Isten, Isten! Olyan unott, üres, sivár, haszontalan, s nyomasztó nékem e világi üzlet. Fúj, rútvilág, gyomos kert, mely tenyész, hogy magva hújon. Csak hitvágy dudva és penész, kövér tanyája, mely mindent befart. Ó, megérni ezt. Két hónapos halott. Nem, nincs is még kettő. És egy olyan király, kihez a mostani Hiperion mellett szatír.